Akkor annyit is órát. Hívjátok a voltam egy tükör, ne kérdezz nincs, meg van kész és még miért nincs. Az egész a gombot, az elideben ütleja és fülmabban bányászol a kábillentjükbe. Isten nem legyek megedes és nem kérek semmi többet. Idióta, mondtam már Istennek ehhez semmi köze, hogy mi lesz a vége, az csak én tudom itt meg. Kinyírok mindenkit, aki Facebookon mi lett. Az kemény, mint valaki lopja a nevemet, pedig csak egy Kovács Péter fér ebbe a terembe. Az idióta röhögést meg be lehet fejezni, távozol a teremből és kimész cigizni. Aki csegetnek a szület vele megyünk persze, nekinek van egy neki, amit elszívunk felesbe. Adjatok egy házit, meg illik kötelező, most milyen óra lesz? Fizika a következő. Kimondottam büdös vagy, ne gyere be a terembe. Majd jött ki lesz aggodat, ha füstölöd a nyelvedet. Sulin belül cigizel az a baromság tetteje. Hol az 50 000, nyújj bele a zsebedbe. Minden órán dolgozat, nem érted meg, gyerünk, gyorsuljunk, olvasd el még egyszer. Aki készen van, nyújtja fel a kezét. Ha nem tudod, nem kell lesz, minek jöttél ide ezért. Kész vége. Higgyétek el azt, hogy aki sokat mondtából, nem kap jegyetést, nem lesz másnak operátor. De viccem oda hallja, utasd ide már is, csak két szó az egész, nem kell ide járni. Aki csegetnek a szület vele megyünk persze, nekinek van egy neki, amit elszívunk felesbe. Adjatok egy házit, meg illik kötelező, most milyen óra lesz? Esi a következő. Fiúk, ne késsetek, hiányzik nektek a szó bárbaj. Ha a sorba beállnál, akkor elmenne szódával. Azt ne higgye senki, hogy ő az osztály szócsivel. Fogjátok be, nem szeretem, amikor szószót követ. Hol az igazolás? Most már ne lőd is nekem. Hagyd abban, ez szónokolt. Folyton a szó, hogy neked nem lehet befejezni, hogy gyarátok szólok. Praktikus rá zavarja az orvot. Így volt, nem így volt, minden így volt szó szerint. A következő intés már nem lesz szó velük. Nincs fesztelés, ugye véletlen se sporthoz, de hiába beszélek, úgyse értetek a szóból. Csegetnek a szület vele megyünk persze, nekinek van egy neki, amit elszívunk felesbe. Adjatok egy házit, meg illik kötelező, most milyen óra lesz? Hardware a következő. Jó napot, itt a csegetés a kezdés, ha nem észre indult a módot. Vágod a fejszét, hányszor mondjam végkel, hogy tanuld meg a leckét. Tanár úr, mi a hídában van asztal, de nem szép. Fogalmam sincs, na! Ne kérdezz hülyeséget, inkább az első sorban foglald el az üvegszéget. Na, kedves kényünk, rögtön kezdem legelni, csak azt mondja meg valaki, ez számláló vagy nevező. A dolgozat jól sikerül, majdnem kettes a kicsöngetést, azért még várd meg csendben. Az óra végére azt még zárszónak nagyon volt. Nagyobb a szátok, mint a 100 hódas bagony. Aki csegetnek a szület vele megyünk persze, nekinek van egy neki, amit elszívunk felesbe. Adjatok egy házit, meg illik kötelező, most milyen óra lesz? Hogy a következő. Elsősorban is tegyed el a keresztrejtét, vagy addig elteszem. Majd megfejtem ezt én, nem pakoltál elő, még csak nem is nyitottad ki a táskát. Én vagyok a tanár, és ez nem képezik itt a kártyázol. Délre Jugoszlávia van a térképen, egy fényképet hozok. Legközelebb egy fényképet, tehát a Dunának nincs több folyója. És a boldogabb rendszer második legnagyobb folyója. Tehát elsősorban pedig ebből következik, hogy ezzel kapcsolatban tehát hol is tartottak. Legközelebb szóljatok, hogy ne felejtsem, de már nem akarok szórakozni ezeket sem. Aki csegetnek a szület vele megyünk persze, nekinek van egy neki, amit elszívunk felesbe. Adjatok egy házit, meg illik kötelező, most milyen óra lesz? Elektro a következő. Állj, menjen tisztli Pécsben a helyére, mind kedves gyerekek, a telefonokat tegyétek ki, most játszunk egy játékot, tudnék Magasi bácsi, mi az a küldő óra, nem hallok, hol pofászni? A mai fiatalba bácsik bele látnák, az egész vonatot de facto telehányák. Elmennek berúgni minden célpontonak stikába, és úgy kiabálják végig az utcát, mint a kisállat. Júj, fúj, miért tűnsz a levegőbe? Más is van itt, nem lehet cél felelőtlen, mint a pangászjusz. Ez olyan játék, hogy kedves fiúk, ugye értitek már a játék. Aki csegetnek a szület vele megyünk persze, nekinek van egy neki, amit elszívunk felesbe. Adjatok egy házit, meg illik kötelező, most milyen óra lesz? Írja a következő. Nyisd ki a fizettet, és fel a szarok címet. Úgy látom fiam, hogy lesz, mint a hal a vízben. Éveid elő, miért nem is néz, hogy tele van a társa? Hiszen alig van egy két sor. Van, hogy lesz, lokalizálom a tettet, aztán meglátod meg, mikor beszexuálok egy egyet. Maradjatok úton, nem lehet veletek haladni. Valami nem stimmel. Hát az nem stimmel valami. És már kiállnál egy szaktanári neked. Úgy vagy be is vésem, többet nem játszok veled. Ennyi volt, örüljetek, hogy már a vége. Tudjátok, gyerekek, egy szónak így 100 a vége.
Köszönöm.